Végezni akarok azzal a mókussal, aki lopja a paradicsomaimat. Ahhoz legalább 8 bruschettát akarok csinálni. Nem mehetnének gyalog? Tudod, hogy szeretek megnézni 2 filmet munka előtt. Nem, Peter, nem mehetnek gyalog. 5 kilométer. Jó, elviszem őket, de akkor ne rakd el azt a védőszemüveget, mert este szükség lesz rá. Hogyha tele lesz a padló fűrészporra, lehetünk bent magyarok! Tudod, garmosokkal! A szomorú, a kisfiú, kell egy kazú, osztrikapu, dubi-dudu, szól a kazú, kell egy kazú, te kisfiú. Másról se szól a dal, csak arról, hogy kazún játszanak, ami amúgy meg ott van a kezükben. A babadalok sosem érintik a valódi baba témákat. Mint mondjuk a hangos zajok, vagy a fogzás. Hogy érintenének baba témákat? A babadalokat felnőttek írják, és fogadni mernék, hogy fehér felnőttek. Most kire haragszol, Brian? Mennyi időd van? Ehhez kevés, de igazad van. Egy tényleg babáknak való dalt egy babának kell megírnia. Hát szólj John Mayernek, ő egy óriás csecsemő. Én írom meg, és te segítesz. Jó rendben. Hú, de izgi, ez állati lesz. És azok ott a gyárban bekaphatják. Egy szép napon lelépek innen. Hé, Butch, hallod, mit mondsz Chewie? Azt, hogy le fog lépni innen. Ti nem ismertek engem, én más vagyok, vannak álmaim. Hé, Butch, hallottad ezt? Chewie-nak álmai vannak. Fogd be! Egyszer átkelek ezen a folyón a nagyvárosba. És énekes leszek. Né már, a kis Bublé énekes akar lenni. Hé, Bublé, tudok neked egy dalt. A címe Takarodj vissza a targoncára, szünetnek vége! Hé, Stewie, oda se bagózz rájuk. A szívedre hallgass. Kussolj, Butch, te brigád lúzeres. Srácok, hallottátok? Butch azt mondta, hallgassak a szívemre. Brian, azt hiszem itt az idő. Beszélnünk kell a jövődről ebben a bandában. Ez most komoly? Most kirúgsz engem a bandából? Dehogy is. Inkább azt hiszem Stewie-t kellene kirúgnunk. Én venném át a helyét. Jó, de ő a barátom. Na hát a barátod meg azon töri a fejét, hogy téged rúg ki. Hogy mi van? Ez komoly? Én nem tudom, erre gondoltál-e már, de Stewie cukiság órája kecseg. Igazad lehet. Nem lepne meg, ha Lois és Peter keverékévé nőné ki magát. Bevásárlás. Jaj, de jó, piros! Szerencsére van idő elintézni 1-2 dolgot. Jó, hogy ilyen hamar ideért. Mi? Elnézést, csak mivel Priusszal van, azt hittem megjött az Uberem. Azt se tudom mi az, sajnos elég tompa vagyok. Uber? Túlkép taxi, csak olyan, mint egy játék, mert a telómon van. Késésben vagyok egy találkozóról, elvisz $20. Csak azért, hogy elvigyem valahova. Uber-sofőrnek kéne lennem. Jól jönne az extra lóvé, és ez könnyebb, mint pizzákat a világra segíteni. Gyerünk, nyomj! Jól van, mindjárt jó, csak még egyet nyomj, meg is vagyunk. Na hát, félig Hawaii. Azt hiszem, az a miénk. Ó, szegény bolond. Üdv, megint én vagyok, de már nem a csúk a könyvtárából. Felszúgtam a padlásra, mielőtt betörtek a zsaruk. Még ott vannak, nézzék! Az az egy gond, hogy nagyon oda mennék ahhoz a ládányi jelmezhez a sarokban. Egyfelől nem akarom elárulni, hol vagyok. Másfelől viszont lehet, hogy van ott kalózkalap. Nem volt, de azért megoldom. Én vagyok a kalózhajó szakácsa! Kinek süssek palacsintát? Zajt hallottam a padlásról. Na baszki, amíg kitalálom, mit tegyek, itt a Huckleberry Finn. Missouri, 1840-es évek. Szervusz, Huckleberry Finn! Szervusz, Tom Sawyer! Te vagy Tom, én meg Huck. Mindenki vágja? Igen? Jó, mehet tovább. Huckleberry Finn, befelé a házba, de azonnal kedd reggel van, irány a templom. De özvegy, Douglas-né! Ma már 3-szor voltam a templomban. Itthon maradnék Angry Birds-özni. Tiszta függő vagyok. Én vagyok a terőszakos apád, és én ezt a federek ebből a köcsögből. Uram, atyám, ebben a köcsögben pornó van. Özvegy, Douglas-né, apámmal akarok élni. Lapos, és gyere kell a vizeletet, hogy megkapjam a kocsis engedélyt. Bár csak ne innál ennyit. Ne számolj mennyit iszom, és hogy gyere ide jön a náspáng. Au!
Ez az te kurva. És most helyes. Ez rosszabb, mint Özvegy Douglas Lénál. Muszáj eltűnnöm. Tudom már, megrendezem a halálomat. Csak kellene vér, hogy valódinak tűnjön. Ahó, biztos te vagy hát. Örülök a szerencsének, remélem tetszik itt. Most leszúrlak a véredért. Jaj, nem már, az előbb is engem lőttek le a medencébe. Elfelejtettem, mire kellett a vér. Aha! Folytatjuk a pénzügyi híreket. Jaj, ugyan már, ki veszi ezt be? Higgye meg, hogy részvényei vannak? A Denevére FT részvényei $2-ra emelkedtek. Ha! Gyere vissza! Anyámat! Ja! Majd rendeljetek egy pizzát vagy valamit, jó? Később találkozunk. Basszus, utálom felhívni a pizzériát. Nem beszélnek angolul, és mindig elrontják a rendelést, mintha bejárónőnek akarnám megadni a számomat. Nézem, nagyon fontos csomagot várok otthonra. Felhívna, ha megérkezett, megadom a számomat. Oké, igen, no probléma, adj a számot. Oké, 4 0 1 5 5 5 1 1 2 5. 4 0 4 0. Nem csak ismételtem az elejét, egy 4-es. 1 4. Na jó, kezdjük újra, 4 0 1 4 0 0 1. 1 4 0 1. Igen. 5 5 5 5 5 5. Végre haladunk. Oké, 1 1 2 5. 1 1 2 5. Nagyon jó, pontosan. 1 5 5. Hogy? Azt mondta, 1 1-es, 2 5-ös. 1 5 5. Nem egy 1-es és 2 5-ös, 2 1-es. 2 1 1 1 2 5. Én kiveszem. Oké, akkor hát Nem azt 1-es. mondom, miből mennyi, a számokat sorolod. 1 1 2 5. Ez az utolsó 4 szám. 1 1 1 2 2 5. 5. Ó, érteni? 1 1 2 Igen, 5. 1 1 2 5. Na jó, olvassa fel, mit írt le. Hát hozzák a tollát. Sajnálom, srácok, de hulla vagyok. Nem tudtam aludni, mert Brian és a szomszéd kutyák egész éjjel zajogtak. Hello! Hello! Te kutya vagy? Igen! Én is kutya vagyok! Jó! Igen! Kutyák vagyunk! Igen, kutyák bizony! Ráadásul szomszédok is! Hé, ti kutyák vagytok? Igen! De mennyire? Igen, mindketten! Hát ha ilyen fáradt vagy, akkor igyál egy kis kávét. Ja, vagy egy kis Red Bullt. Red Bullt? Mi a pöcs az a Red Bull? Nem ismered a Red Bullt? Egy energiaital. Parancsolj, Peter, meghívtalak. Hé, úr is banda! Ezek mi a francia függöny, vagy mi a szar? Úgy, basszus kulcs, nagyította meg! Csinál, mindjárt jobb, az egész szoba lélegzik. Péter, hát itt vagy? Hol a fenében voltál? Már aggódtam. Csak ittam pár Red Bullt, ezúttal New Yorkban, de nem, jó, itt van az éjjel. Kész! Jó, fater, ez állati volt. Én is ihatok Red Bullt. Jó ég, még hogy ihatsz Red Bullt, Krisz, szétésnek veszem, ha nem iszom, parancsoljatok is egy, hát még 5, még. Így de meg fakomány spricina, megyek is megfejem a tehet. Peter, honnan van ez a tehén? Jaj, milyen buta kérdés, Lois, én vettem, hogy friss tejet ihassunk. Ó, öcsém, a Red Bull alaposan feltűzett. Üzemberek, folytatjuk amennyi az annyit, pörögjön a kerék, majd nyertesünk Peter. Először ő pörgethet, tessék Peter, legyen minél közelebb az $1. Oké, üdvözölne valakit, amíg forog a kerék? Igen, Lois, Brian, Chris, Stewie, Meg, Joe, Bonnie, Kegmeyer, Cleveland, Mott, Shavers, Adam West, Dr. Hartman, Bruce, Carter, Bex, Tom Tucker, Angela, Opie, Carl, Herbert, Julia, Consuela, az óriás csirke és a vízelemet kecsike! Jól van, gondolom, mind örülnek.
Mit ügyködsz itt? Saját Red Bull keverek. Lois nem tilthatja meg, hogy őrülten pörögjek, aztán megzuhanjak. Ez kell a szervezetemnek. Hé, várd már, kerozint öntesz bele? Peter, nem marhulj, tönkre teszed magad. A kerozin üzemanyag, Brian. A Red Bull is az. A kerozin Red Bull. Most hagyd békén. Nagyon fontos dolgom van. Peter, ha megiszod, meghalsz. Brian, ami megöl, az erősebbé tesz. Látod, Brian? Remekül vagyok. Rendben, itt kihúzzuk reggelig. Stewie, most, hogy van időnk, talán fel kéne hívnunk Lois, hogy elmondjuk, hol vagyunk. Ó, ne aggódj, gondoltam rá. Hé, Lois, kérnél egy időpontot a dokinál, hogy kiheréljen? Hogy? Komolyan, Brian? Igen, komolyan, és később bármit is mondok, semmiképp ne hidd el, hogy meggondoltam magamat. Na hát, ez komoly elhatározásnak tűnik, Brian. Ó, komoly is, papíron van róla, ami arra kötelez, hogy elvégeztessem. Na és edző, látta már? Nem, de most már bármelyik percben megérkezhet. Kaptam egy hívást egy hivatalos okirat miatt, de a családommal töltöm a napot, ezért ők is eljöttek. Ő a feleségem Janice, a lányaim Liza és Jane, és ő itt Roslyn, Jane barátjának lánya. Az apja egy vadállat, szóval elég sokat van nálunk. Robert! Sajnos így van. Nos, köszönöm, hogy időt szakított erre a nagyon fontos feladatra. Amúgy biztosan sok a dolga. Igen, csak egy percünk van, mert buszkirándulással megyünk Providence-be és más helyekre.